Hová menekülnék, Uram, az elnyomó, izzó haragjától, a lesben álló oroszlánok elől? Van én nekem, Uram, aki mindenből megszabadít. Megmondtad, pajzsom vagy, és én nem félek, Uram. Befogod a szájukat, nincs ellenfeled. Áldom és dicsérem az én szabadítómat, gyógyítómat, minden reménységemet. Jesua tart, fogja a zablámat, hogy ne legyek szilaj, mint az elszabadult vihar, mely tombol és eszeveszett. Ha te nem fognál, Uram, mennék, mint a bolond, mennék, mint a vad lovak, mint a medrét elhagyott folyó. Csak fújnám a magamét, mint egy zsémbes vénasszony, nem bírnám megfogni nyelvemet. De te, Uram, te fogod szilajságomat. Csak törnék át hegyeken, törnék völgyeken, egészen mennék a ház tetőkig, elsodornék mindent. Azt hinném, én vagyok a király. Nem engeded, hogy vétekbe menjek. Minden dicsőség a tiéd. Hogy is lehetne máshogyan? Hiszen te vagy a király. Lehelleted éged, erős Isten, uraknak ura, királyoknak királya. Imádlak, rendületlenül, kitartóan, örökké.